Egy rövid, de már-már történelmi áttekintéssel szeretném a mai napot kezdeni. Idestova 40 éve horgászok, ebből 30 éve versenyszerűen is. 25 éve került elsőként kezembe féderbot, amelyet egy horgászversenyen nyertem. 20 éve foglalkozom horgászcikkereskedelemmel, ekkor alapítottuk Pintér Zoltán kollégámmal a Haldorado Team Kft. Elődjéül szolgáló vállalkozásunkat. Azon szerencsés emberek egyike vagyok, akinek a munkája egyben a hobbija is. Az elmúlt évtizedek alatt rendkívül sok tudásra és tapasztalatra tettem szert. Ezt azonban nem tartom magamban, hiszen folyamatosan tanítom és népszerűsítem a modern, sportszerű, finomszerekes horgászmódszereket. Erről több száz film és írás tanúskodik. Emellett több mint 10 éve termékfejlesztéssel is foglalkozom. Ezek főként horgászbotok, orsók és különféle csalogatanyagok. Azért tartottam mindezt fontosnak elmondani, mert ez egy olyan szakma, amelyet nem lehet egyik napra a másikra elsátítani, az internetről megtanulni. Rendkívül sok munka, tudás és tapasztalat van minden olyan termékben, amilyen végül a nevemet látják. Talán kevesen tudják, de több mint 10 éve jelentek meg a nevemmel fémjelzett féderbotok, elsőként Magyarországon, majd később Európa számos országában. Az eltelt több mint egy évtized alatt minden túlzás nélkül állíthatom, hogy sikerült olyan gyártói háttéret kialakítani, amelynek köszönhetően egyre jobb és jobb féderbotokat tudunk a horgászok maximális igényét figyelembe véve forgalomba hozni. A folyamatos fejlesztéseknek köszönhetően minden féderboton megújul, és 2017-től még szélesebb kínálatban lesznek majd kaphatók. Elsőként a legnépszerűbb, legnagyobb darabszámban értékesített Team Feder Carp Fighter féderbotok utódát szeretném bemutatni, ami nem más, mint a Team Feder Power Fighter botcsalád. Majd következik egy másik igazi újdonság, ami nem más, mint a Team Feder Power Fighter orsóg. Hogy még szembetűnőbb legyen a két bottípus közötti különbség, ezért egymás mellé helyezve fogom bemutatni a fejlesztések lényegét. Ez itt a régi Carp Fighter, míg az előtérben az új Power Fighter. Az első és legfontosabb különbség, ami egyébként nem szembetűnő, de rendkívül módon befolyásolja a bottest karakterisztikáját, az pedig nem más, mint a bottest alapanyaga. Addig, amíg a régi IMT-7, az új, már IMT-8 Power Carbon alapanyagból készült. Ennek köszönhetően a bottest egy kicsit vékonyabb, feszesebb, még jobban terhelhető lett, biztosan állíthatom, hogy rendeltetésszerű használat mellett szinte lehetetlen eltörni. Egyébként ez az átmérőbeli különbség tolómérővel megmérve szembetűnő, azonos ponton megmérve a régi 14,37 mm, ugyanezen a ponton a másik 13,73 mm. De ezzel együtt a botok súlya is csökkent. Nézzük meg elsőként a réginek az össztömegét. Ez 302 g, és nézzük meg, hogy mennyi a súlya az újnak. Ez pedig 287 g. Különösen szembetűnő az új nyélkiképzés, amely ugyanúgy néz ki, mint a régi, csak lényegesen vékonyabb. Ezáltal a dorong, vaskos, brutál erős féderbot benyomása helyett egy kecsesebb, de ugyanakkor ugyanolyan jól terhelhető féderbotot kaptunk. Ez egyébként kellően szembetűnő, hogyha rámérek, akkor jól látszódik, hogy 25,25 mm a régi féderbotnak a nyílátmérője, míg az újnak 21,8 mm mindösszesen. A vékonyabb és kecsesebb nyílkiképzéshez és bottesthez egy finomabb ósótartó dukál, hát íme. A csere szükségességét egyébként az is indokolta, hogy a régi ósótartónál, amely egy ilyen rátekerős, sajnos előfordult, hogy az erőskezű felhasználók túlhúzták és itt megroppantották. Ez az új ósótartóval kizárt. Egyszerű és stabil. Garantáltan a legnagyobb méretű ósókat is jól rögzíti. Féderbotjaim elmaradhatatlan kiegészítő kelléke a horogbeakasztó szem. Ez minden boton a bottest alsó részén található. A régi típusú botokon egy fix karika volt, ezt cseréltük le egy új, fel- és lehajtható horogbeakasztó szemre, amely még praktikusabb. Ez egy kis apróság, de ez is jelzi azt,
hogy a botok minden apró részletére odafigyelünk. A bottesten tovább haladva eljutunk a gyűrűkig. Ezen egyébként nem változtattunk, mert ez egy nagyon jól bevált, az átlagostól nagyobb méretű, dobássegítő szig gyűrűsor. Egészen nincs változás a spitzgyűrűkig. Ez viszont elég szembetűnő a régihez képest, ugyanis a régi spitzgyűrű sajnos hajlamos volt, főleg a nagyobb méretű kosaraknál elgörbülni. Éppen ezért az új spitzgyűrűket két oldalról egy finom kis lábbal megtámasztottuk, innentől kezdve ez a hibaforrás is ki van küszöbölve. Ha már a spiccekről beszéltem, akkor érdemes néhány szót szólni a botokhoz kínált rezgőspiccek számáról és tulajdonságáról is. A 3 méter alatti hosszúságú fédelbotokhoz 2, míg a 3 méter feletti fédelbotokhoz pedig már 3 különböző erősségű spiccet kínálunk. Ezek közül a legerősebb a piros, a közepesen erős a narancssárga, míg a leglágyabb a zöld színezetű spicc. Erről egyébként a feliratok is árulkodnak, heavy, medium és light szavak találhatók rajta. A Team Feder Power Fighter botcsalád összesen 16 különböző típusú botot tartalmaz, ezeket szeretném csoportosítva röviden bemutatni. A botcsalád legérzékenyebb tagjai a 2,7 és 3 méter hosszúságú Quiver névre hallgató botok. Ezek tulajdonképpen nem mások, mint erősített pikkerbotok. Ideálisak a lejletfinom pontyhorgászathoz, de ami fontos, hogy nem túl nagy kiterjedésű tavakon. Tehát ideálisak kis tavakon, csatornákon vagy csónakból való horgászatnál, ahol nem kell maximum 40 méter nagyobbat dobni. A következő 4-es igazán különleges tagjai a családnak, ugyanis ezek a boat féderek. Magyarul csónakos féderbotok, de nem csak csónakból való horgászathoz lettek kifejlesztve. Ezek rövid, 2,7 és 3 méter hosszúságú erősített féderbotok, egyébként rendkívül népszerűek, a megjelenésük előtt a magyar piacon nem is voltak nagyon ehhez hasonlók kaphatók. Itt a legerősebb 3 méter hosszúságú botnak a maximális dobósúly tartománya elér a 180 grammot. Hol lehet ilyen rövid, de erős féderbotra szükség? Például kis kiterjedésű, nem túl széles tavakon, vagy csónakból folyóvízi horgászat során, ahol nagy testű halakkal kell megküzdeni, a legerősebb sodrásban is. Ez a bot ott is garantáltan helytáll. A következő egy egyedülálló bot, amelynek hossza 3,3 méter. Ez egy féderbot, de tökéletes átmenetet képez a finom pikkerbotok és az átlagos féderbotok között. Azaz rendelkezik a pikkerbotok látságával és a féderbotok erejével, miközben a dobótávolsága is már nő, akár 50 méter felett is horgászhatunk vele. Elérkeztünk ahhoz a bothozhoz, ami a féderezők körében a leggyakrabban használt, ez a 3,6 méter. Ebből 4 különböző erősségűt kínálunk. Készül 3,6 méter medium heavy, azaz közepesen erős, heavy, azaz erős, extra heavy, azaz extra erős, és XXH, azaz extra erős változatban. A megfelelő modell kiválasztása során 3 szempontot kell figyelembe venni. Ahogy nő a meghorgászandó dobótávolság, a végszelék össztömege és a kifogható halak mérete, úgy kell egyre erősebb és erősebb bothoz nyúlni. A horgászoknak kellő magabiztosságot és nyugalmat ad, hogyha olyan horgászbot van a kezükbe, amelyel könnyedén tudnak 70-80, sőt akár 90 méteres távolságba is dobni. Mert valljuk be őszintén, gyakorta kerülünk olyan szituációba, amikor minimum ekkora dobótávolságra van szükség. Ehhez azonban legalább egy 3,9 méter hosszúságú botra van szükségünk. Ezt 3 különböző erősségben kínáljuk, itt is ahogy nő a meghorgászható távolság, a halak mérete és a végszelék össztömege, úgy kell egyre erősebbet választani. A 3,9 méter hosszúságú féderbotok sora azonban még nem ért véget, itt van egy igazán különleges darab, amelynek a neve Power Fighter River Féder. Ez a bot egyértelműen külön fejezetet érdemel, ugyanis paraméterei nem hétköznapiak, amit mi sem bizonyít jobban, mint a rendkívül nagy dobósúly tartománya, amely 100-250 g. Hol van szükség ilyen nagy teherbírású botra? Egyértelműen gyors folyású folyóvizeken. Szerencsére az utóbbi időben egyre népszerűbb ezeken a folyókon való horgászat, ehhez kell egy speciális eszköz, amivel akár egy 200 g vagy afölötti ösztömegű féderkosat is gond nélkül be lehet dobni a parttól akár 40-50 méter távolságra. Elállok még egy nagy titkot. Ezzel a bottal, extrém módon túlterhelve, akár 400 g ösztömegű féderkosat is el tudtam dobni 30 méterre a bot károsodása nélkül. Ezt azonban önöknek nem ajánlom. 250 g-ot viszont gond nélkül
el lehet vele dobni, és amellett, hogy rendkívül erős, jól terhelhető a bot, nagyon rugalmas is. Ugyanis hiába egy kellően erős bot, ha nincs meg a megfelelő rugalmassága, amely a hal fárasztása során alapkövetelmény. Ez a bot minden helyzetben maximálisan teljesít. A végére maradt a család leghosszabb, 4,2 méter hosszúságú tagja, ami egy igazi távdobó nagyágyú. Ezekkel a paraméterekkel, a megnövelt nyélhosszal, az optimális dobósúlytartománnyal és rugalmassággal gond nélkül tudunk vele akár 100 méternél nagyobb távolságba is dobni. A végére maradt egy kényes, de ugyanakkor kikerülhetetlen téma, amely nem más, mint a féderbotok árai. Úgy gondolom, hogy az eddigi bemutatóból mindenki számára nyilvánvalóvá vált, hogy egy megújult, minden paraméterében jobb féderbotot tudunk adni Powerfighter néven. De ezzel szemben bármilyen hihetetlenül is hangzik, az új féderbotok árai nem nőttek, sőt, egyes modellek lényegesen kedvezőbb áron kerülnek majd forgalomba, mint eddig. Még egy érv, amiért érdemes ezek között a botok között szétnézni, válasszák a megfelelő típust, és élvezzék a féderbotos horgászat szépségét.